Médiakutatóként én a társadalomtudomány és a kultúratudomány területéről jövök. Ebben a két tudományos keretben értelmezem a kortárs médiának az aktuális jelentőségeit. Az én munkámnak alapvetően két fókusz van. Egyfelől az ifjúsági média használat, az ifjúsági kommunikáció az, ami elsősorban foglalkoztat, másodszorban pedig a médiában megszerezhető ismertség és hírnév. Én tőzsgyökeres tolnaiként, édesapám és édesanyám családjában is hagyományosan tolnai német származású sváb, főleg hajós felmenő nőkkel rendelkező tolnai szülöttként kötődöm erősen ehhez a városhoz. A gyerekkorom is nagy részt itt zajlott, aztán a középiskolát már Szekszárdon a Garai János gimnáziumban végeztem, és most jelenleg a pályám során inkább Pécshez és Budapesthez kötődöm, de nem szakadtam el a szülővárosomtól sem. Nagyon-nagyon nagy megtiszteltetés számomra, hogy az elmúlt években nem csak az országon belül, de hogy a határokon túl is nagyon sok felkérést kapok, elsősorban Erdélyből, de most már a Felvidékről is, éppen a jövő hét után fogok Csehországba utazni, ahol egy brünói magyar közösség kért fel egy előadásra. Egy beszélgetés lesz a program első pontja, ahol nagyjából a pályámat, annak fontosabb eseményei próbáljuk meg felidézni. Majd ezt követően a közönség bevonásával egy kötetlen beszélgetésben fogunk arra a kérdésre, azokra a kérdésekre választ adni, hogy az ifjúsági média használattal kapcsolatban milyen aktuális jelenségekre kell figyelni. Ugye az elmúlt néhány évtizedben most már felnőtt két olyan generáció is, az Z és az Alfa generáció, amely beleszületett a digitális forradalomban, alapvetően online éli az életét, nagyon sok időt tölt el különböző képernyők társaságában. Ezek mind-mind olyan kérdések, amik akár a jelenlévőket is szülőként, nagyszülőként, vagy csak érdeklődőként is foglalkoztathatják. A társadalmat, a kultúrát mindig a fiatalok érdeklik a legjobban. Egyfelől azért, mert ők a gyermekkorúak, ők azok, akik nagyon nagy kitettséggel vannak jelen a társadalomban, nagyon sok a veszély, nagyon sok a problémás kérdés, amit ebben a kontextusban is érdemes megoldani. De való igaz, hogy az elmúlt nagyjából másfél évben én is érzékelek egy növekvő érdeklődést azzal kapcsolatban, hogy az idősek vajon mit csinálnak a médiában. Ez azért is izgalmas kérdés, mert hogy ők is rengeteg időt töltenek képernyő előtt, főleg azok az idősebb, inaktív tagjai a társadalomnak, aki nyugdíjasként sokszor csak egy képernyőn keresztül tud például a saját családtagjaival is kapcsolatba kerülni. Ma már minden generáció média függő, azt mondhatjuk, elképesztő sok időt töltünk el a különböző képernyők előtt. A fiatalok esetében ez azért egy hangsúlyos kérdés, mert a korábbi generációk, Z és Alfa generációnál idősebb korosztályok még offline környezetben szocializálódtak. Ez azt jelenti, hogy például én is Y generációsként még játszottam az utcán, lent találkoztunk az ismerősökkel a tolnai Dunaparton, és egész nyarakat töltöttünk a szabadban. Ez az a tényező, ami nagyon sokat változott az elmúlt nagyjából 15-20 évben. Ma a gyerekeknek a nagy része az idejét, a szabad idejét, az valamilyen médiafogyasztással tölti. A leggyakoribb kérdés az az, hogy hogyan lehet elősegíteni a gyermekek tudatos médiafejlődését, mit tehet egy szülő. Ezzel összefüggésben pedig a leggyakoribb kérdés az, hogy mennyit szabad engedni, és mennyit kell tiltani. Tehát a médiával eltöltött idő, a médiatartalom fogyasztásával eltöltött idő az, ami egy nagyon lényeges kérdésként szokott felmerülni. A nagy váltás jelenleg az általános iskolákban, illetve középiskolákban zajlik. Ugye a jelenlegi törvényi szabályozás ezekből az intézményekből a hétköznapokban kitiltotta az eszközöket, mert olyan értelemben, hogy a hallgatók, tanulók nem használhatják napközben. Én egyébként ezzel nagyon nagy mértékben egyetértek. Az elmúlt nagyjából 10-12 év kutatási tapasztalatai, azok az én meggyőződésemet is abban erősítették meg, hogy a médiának nincs helye az osztálytermekben, és elsősorban a közösségi médiára gondolok. Nagy mértékben összefügg ez a probléma azzal, hogy ezeket az eszközöket, illetve ezeket a felületeket nagyon sokszor a fiatalok nem okos eszközként, hanem digitális élettérként használják, vagyis ebben élik meg a személyes kapcsolatokat, nagyon sokszor a csoport identitás itt alakul ki, ahogy említettük már sokszor a szabadidőt is, ezeken a felületeken töltik, ebből valahogy meg kell próbálnunk őket kirángatni, adott esetben még olyan drasztikus megoldásokkal is, hogy bizonyos intézményekben már nem szabad ezeket az eszközöket használni.